Y'all know what this is. Mert a bátyám azt mondta, hogy úrni lehet rá. De ő se tudta, hogy mi. Most derült ki, hogy spi vagy mi az. Az enyém lett a játszma. Drop like this. Nincs jobb annál a cseresznyetortánál, amit Daisy nénikém süt. Mindig süt nekem, amikor meglátogatom. Lehet, hogy dicsekvésnek hangzik, de valóban a legjobb cseresznyetorta a világon. A néni egy kicsit bogaras, így aztán sohasem jöttek ki jól az anyámmal. Én viszont mindig imádtam őt. Annyi mindent tanultam tőle, Broadway musicalekre jártunk meg moziba. Most a detektívregények királynőjének hívják. Dél-Franciaországban él, és akárhányszor meglátogatom, mindig cseresznyetortával fogad. Az ember beleharap, és mintha a töké ízét érezné, mintha kilépnék a testemből. A nénikém szerint regényt bárki írhat, a cseresznyetortájával viszont senki sem versenyezhet.